Jó estét kívánok, kedves nézők! Az elmúlt 24 órában nem sok változás történt Európa időjárásában. Továbbra is több középpontú, hatalmas kiterjedésű ciklon alakítja az időjárást, és ennek áramlási rendszerében délnyugat felől a Földközi-tenger térségéből nagyon nagy nedvességtartalmú levegő áramlik többek között az Alpok és a Kárpátok vidékére. Itt van ez a hatalmas felhőtömb, amelyből ma is sokfelé esett az eső, és sajnos ez vendégünk marad a következő napokban is, úgyhogy borongós, esős hétvégére számíthatunk, ráadásul hűvös is lesz, mert nem csak nálunk, hanem Európa északi, északkeleti vidékein is szokatlanul hűvös az időjárás. Hőmérséklet csúcsértéke holnap nem egy helyen még a 10 fokot sem éri el. Nézzük a másik végletet. A Földközi-tenger medencéjében még mindig ilyen nyárutó van, 22-25 fok körüli csúcshőmérséklettel, és ott inkább a napsütés a jellemző, számottevő esőről onnan nem érkezik jelentés. Nálunk viszont az éjszaka hátralévő részében elsősorban az ország középső és keleti vidékein újabb eső, zápor várható jelentős mennyiségű. A hajnali hőmérséklet általában 8 és 13 fok között alakul, ráadásul a Dunántúlon sűrű köztpontokra is számítani kell. Holnap napközben rövid időszakokra kisüt a nap, de nem ez lesz a jellemző. Erősen felhős, gyakran borult lesz az ég, és újabb eső, zápor helyenként zivatar várható. Elsősorban az ország keleti, észak-keleti vidékein lesz jelentős mennyiségű csapadék. A hőmérséklet csúcsértéke mindössze 12 és 17 fok között alakul. És akkor nézzük a folytatást. Marad a változékony, hűvös, gyakran esős időjárás. Számottevő javulás legfeljebb a jövő hét közepén lesz, de láthatják, meglehetősen hűvösek lesznek az éjszakák, és a nappalok sem melegek. Töltsék kellemesen az éjszakát, a viszontlátásra.